Sziasztok! Szeretettel köszöntelek megint benneteket. Hát egy nagyon finom favágólevest fogunk készíteni, úgy, ahogy én szoktam csinálni, de mutatom. Lapockából 40 dekát felkockáztam, kétféle húsból dolgozok, ez füstölt comb, ezt is vágom, ez is 40 dekányi lesz. Ezt is kockázom. Hát azért valamennyivel kisebbre, mint a lapockát, hogy egyszer elkészüljenek. Teszek bele füstölt szalonnazsírt, én ezt meg szoktam gyűjtögetni, de ha nektek ilyen nincs, vagy sima zsír, vagy kis szalonna, füstölt szalonna, ilyen zsírszalonna mehet bele ide alulra, és akkor mindjárt rakjuk rá a húst. Ha megolvadt a zsíron, mehet a hús. Majd erre odafigyelek, és elkezdem a hagymát összeaprítani. 2 fej hagymát és 4 gereszt fokhagymát fogok felvágni. Kész vagyok a hagymával és a fokhagymával. Most már a zöldségek következnek. Ebből összességében 30 deka a sárgarépa, olyan 10-12 dekányi a petrezselyem gyökér, és akkor egy paradicsom és egy paprika is fel lesz vágva, ha tél van, akkor egy kis sűrített paradicsom, egy lapos evőkanálnyi mehet bele nyugodtan ehelyett. Meg akár paprika krém is, hogyha van nektek otthon, jó? Úgyhogy ezeket vágom felfelé. Ha valaki nem akar ilyen füstölt combbal dolgozni, mert van neki olyan jófajta, mondjuk császárszalonnája füstölt, akkor azzal is lehet dolgozni helyette. Jó, na nézzétek csak meg, milyen szép kis pörzsanyag van már itt alul nekünk. Szépen lepirult, és akkor ilyenkor, amikor már szépen le van pirulva, akkor már átlátszó zsiradék van alattam, megint nem az a homályos lé, húslé, hanem az már elpárolgott, és akkor most már jöhet rá a hagyma. Ami együtt van a fokhagymával, együtt vágtam össze. Itt most eresztek rá egy kis sót, teszek rá egy lapos teáskanállal. Annyira nem virgonckodok vele a füstölt miatt, ezt csak a hagyma miatt tettem, hogy hamarabb elkészüljön. De nem sok idő kell ennek. Közben folytatom a vágásokat. Paprikát is felvágtam már, mint láttátok, most értem a paradicsomhoz, de hát közben már a hús hamarabb megelőzött, hogy ott tartott, mert azért oda kell figyelni vágás közben, hogy kavargatni kell. A gombát is mindjárt vágom. Arról annyit kell tudni, hogy 30 dekányi gomba. Teljesen mindegy, amilyet szerettek. Jó? Vagy amilyet kaptok, nagyon sok esetben tudom, hogy ez a helyzet. Okay. És akkor most már vághatom a gombát is. Hamar megabreválódik, hogy úgy mondjam, ez a hagyma, tehát hamar készül. Most már rátettem a paprikát is. Hozom rá a piros paprikát, egy evőkanálnyit számoljatok, mert ez annyi. Megy rá a paradicsom. Még pörzsanyagunk mindig van, de az majd feljön a paradicsommal, és akkor hozom rá a vizet. Fűszerezgetek. Ugye már sót tettem rá, most egyelőre az nem megy, majd csak megkóstolás után, ha majd ott tartunk. Borsból megy egy mokkáskanálnyi, és egy ettől
laposabb makkáskanál köménymag, őrölt kömény. Ha valaki szeretne, nyugodtan itt majorannázhat, tárkonyozhat, hogyha úgy gondolja, mert illik is a leveshez. Lehet válogatni, én most nem használok egyiket sem, nekem ez most ilyen alapművek lesz. Öntök még rá vizet. És akkor lefedem, hadd följön itt magának. Picike zsiradékba beleteszem a gombát, én elő szoktam sütni, de aki úgy gondolja, akkor majd simán csak a levesbe beleteszi, belefőzi. Én ezt így szoktam csinálni, azért csinálom most is így. Ez egyébként nem olyan sok idő ráér itt magának elkészülni, úgyis levet enged, majd egyszer-kétszer belekavarok közbe. Amíg készül a gomba, ráérek itt csipetkézni. Egy 10 dekányi lisztet vettem elő, egy tojás, egy picike só, és ezt összegyúrom. Hát ebbe csipetkét szoktunk csinálni, hagyományosan. Ha sikerült így szépen egybeállítani, hogy összegyúrtátok, akkor kézzel, kis liszttel, annak segítségével kis csipetkéket lehet belőle készíteni. Kisebbet, nagyobbat, kinek mi tetszik, házilag. Na most ehhez hasonlót, nem pont ilyet, de gépen már én mutattam, hogy lehet gyorsítani, ha éppen unjátok a banánt. Akinek van ilyen kis gépe, na most én ezt itt visszaveszem, és akkor itt csak annyit kell csinálni, belisztezem a gépet, vágok a tésztából, 4 felé osztom, hát 4-szerre bele is teszem. Az a lényeg, hogy a tésztát is meglisztezem, nem is 4-szerre teszem bele, hanem 2-szerre, bocsánat. Igen. És annyit forgatok rajta, ameddig meg nem tetszik a méret. 1, 2, megnézem, hogy mekkora. Még vannak benne ilyen nagyobb darabkák, még egyet fordítok rajta. 3. Na, kiborítom ide, hogy lássátok, jó? És akkor ilyenek vannak belőle. És akkor ezt is lehet tenni a levesbe, jó? Ha unjátok a banánt. Közben elkészült a gombánk is, úgyhogy ezt már le is zárom. Elfőtte a levét. Ennyi volt a dolga. Ha kész van a tésztám, egy picit belisztezem, ne álljon össze. Így utólag még most melegen egy kicsi sóval megszórom azért, hogy legyen valami íze. Egyébként a gombát én nem szoktam pucolni, csak hogyha nagyon csúnya lenne a külseje. Ez friss roppanós a gomba, akkor nem kell pucolni. Csak meg kell mosni, hirtelen vízbe, nem áztatni, és akkor ennyi a motto. Na, manocskák! Egy ilyen nagyobb darab húst megnézünk. Hoppá! Ez a sima, mikor jó kis puhának érezzük már, tehát már nem nyers, akár meg is lehetne majdnem enni, de még azért kell neki idő. Meg a füstöltből is megnézek egy kis darabkát, és az is ilyen kezd jó lenni. Tehát az is ilyen, hogy jó, szinte, akkor mehet hozzá a zöldség. Még a zöldséggel kapcsolatban azt akarom mondani, hogy nyugodtan rakhattok hozzá, ha van hozzá kedvetek, vagy van otthon, akár karalábét, akár zellergumót, de akár még krumplival is lehet szaporítani, teljesen megengedi ez a leves azt is. Nagyon jól állna neki az is bármelyik. Úgyhogy felöntöm még vízzel, jó meleg vízzel most már. Ennyi biztos kell, meg még szerintem. Lefedem. Hadd forjon, mert ha forr, akkor beleteszem a tésztát már, mert annak azért kell egy kis idő, míg megfő együtt majd a zöldséggel. Na, még itt unatkozok közben. Ráérek a habarást előkészíteni, úgyis most már lassan az is kelleni fog. 2 evőkanál liszt. Azt fogom kikeverni némi tejföllel, hát legalább 2 decivel. Okay. Szokásos módon simára kikavarjuk.
kicsi víz. Közben vágtam fel egy kis petrezselyenzöldet is, arra is ráértem. Kész. Felforrt a levesünk, most már zöldséggel együtt, de csak addig vártam, míg felforr, nem míg megfő. És akkor most már megy bele a tészta, mert ennek azért kell egy kis idő, míg megfő, nem 2 perc. Nem baj, egy kis lisztes rész megy bele, legalább sűríti a levest, mert hogy ez nem húsleves. És akkor most már együttesen főhet a tésztával. De meg is kóstolom egyébként most már. Biztos kell bele fűszer, mert hogy hígítottunk. Hát én már borsot nem tennék bele, kömény magot sem, sóból. Fél teáskanál sót tettem, de ezt majd nektek is kóstolni kell, mert attól függ, hogy a füstölt milyen sós, vagy mennyit használtok bele. Jó? Csak kóstolás után, még majd a végén ellenőrizzük, mikor teljesen készen lesz minden. Visszafedem még. Na, megnézzük a zöldséget, egy nagyobb, vastagabbat. Na, ha ez így szépen meg van főve, mehet a gomba is. És akkor mehet a habarás. Kicsit megállt, úgyhogy fellazítom. Hőkiegyenlítés. Még egy kicsi. Mehet a levesbe. Ezt még 2 percig, ha felforr, forrástól számítva forraljuk. Beleteszem a petrezselymet. Egy utókóstolás majd, ha letelt a 2 perc forrás, és tálalunk. Készen vagyok a finom leveskével. És akkor mutatom, hogy hogy néz ki. Nagyon finom különben, sőt, még ha áll egy picikét, a füstös íz még jobban kijön. Van benne hús bőven. Ha van hozzá kedvetek, ajánlom, hogy próbáljátok ki. Tényleg nagyon finom, laktató. Most már jönnek a kis hűvösebb idők is, úgyhogy mindenkinek jó étvágyat kívánok, akinek tényleg lesz hozzá kedve és elkészíti. Puszilok most is mindenkit nagy-nagy szeretettel. Sziasztok!